Vörösmarty Mihály szóza. Hazának rendületlenül híve, ó magyar, bölcsöd az majd a sírod is, meg ápolt s eltakad. A nagyvilágon kívül nincsen számodra hely, ágyodban terjed sorskezed, itt élnek hallott kell. Ez a föld, melyen annyiszor apáik vére folyt, ez, melyhez minden szent nevet egy ezredév csatolt. Itt küzdenek honért a hős Árpádnak hadai, itt köttek össze rabigák, hunyadnak karjai. Szabadság! Innen hordozák véres zászlóidat, s elmúltanak legjobbjaink a hosszú harc alatt. És annyi balszerencse közt, oly sok viszály után, megfogva vár, de törve nem, él nemzetre hazánk. S népek hazája nagyvilág, hozzád bátran kiállt, egy ezredévi szenvedést kér, éltet vagy halált. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába olta vért, s keserben annyi műkebel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ész, erő és oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átos súly alatt. Még jönni kell, még jönni fog egy jobb kor, mely után húzó imádság epedez százezrek ajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell, a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll. A sír, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül, s az ember millióinak szemében gyász könnyű. Légy híve rendületlenül hazádnak, ó magyar, ez érdeklőd, s ha elbukál, hangyával ezt akar.